Sziasztok, én Melinda vagyok, és tudom, hogy a Melinda csatornával még nem foglalkoztam egy csomót, mert el voltam foglalkozva Melinda a Sárközi csatornával, a másik csatornám, és tényleg sajnálom, erre a csatornára már fel lehet iratkozni erre a csatornára, de a másikra még nem, azt nem tudom miért, de szerintem még arra is fel lehet iratkozni. És ez egy főspinneres videó lesz, mert ugye a másik csatornámon megmutattam, hogy beszereztem egyet, kaptam egyet, szóval, ja, és most megmutatom, hogy beszélek róla. Igen, másik videóban mondtam is, hogy ennek a magyar neve, hogy pörgő izé. Ja. És nekem nagyon tetszik. Szóval, ja. Tetszik tényleg, tök jól lehet vele játszani. És hogyha azt akarjátok, hogy ne álljon meg, akkor a középső ujjatokkal kell fogni, meg a hüvelykujjatokkal. És nagyon tetszik, tényleg. És hát, ja. Sziasztok! Ennyi lett volna ez a videó.